kept him for a year with the idea that I could replace myself with this man from France. És ott tartottuk egy évig azzal az ötlettel, hogy majd ő engem levált itt. As the president of Riverside Farm Mint a Riverside területnek a vezetője. When the day came to have a board meeting, és amikor eljött a nap, hogy tartottunk egy we bizottságülést, started, we dealt with all whatever problems there were. Először végigvettük a problémákat. And we could have finished this board meeting maybe in one day. Lehet, hogy egy nap alatt be tudtuk volna ezt fejezni. Except when it came to the time to choose the officers, kivéve amikor ugye a tisztségviselő választás elérkezett. The board rejected this man. Az ülésezők visszautasították ezt az And I had set my heart on not being the president. És én már eldöntöttem, hogy nem én leszek az igazgatója. So we asked one of the two other men I mentioned earlier if he would be willing to be president. Úgyhogy megkérdeztem ezt a másik két embert, akit már előbb említettem, hogy nem szeretnének-e ők lenni a vezetői. And for the first time in 10 years he said yes. És 10 év után először azt mondták, hogy igen. But he said, before I say yes, I should go in the bananas to pray. De azt mondta, hogy mielőtt igent mondanék, hadd vonuljak el imádkozni. We had a banana plantation, so he disappeared into the bananas. Eltűnt a banán ültetvénybe, és a banánok között bement imádkozni. Everyone should disappear into the bananas. Mindenkinek néha el kéne tűnni a banán ültetvény közé. It's a wonderful experience. Egy csodálatos élmény. He was gone 3 years, 3 hours. 3 órán keresztül el volt tűnve. 3 hours later he came out of the bananas. 3 óra múlva kijött a banánok közül. And he said, I am at peace. És azt mondta, hogy most már békében vagyok. God told me not to be the president of Isten azt mondta, hogy ne én irányítsam ezt a helyet. Oh boy. És azt mondtam, hogy ajaj. And so this board meeting lasted 2 long whole days. Tehát 2 hosszú napig tartott ez az ülés. And I heard over and over and over again what a terrible leader I was. És újból azt hallottam, hogy mennyire rossz vezető vagyok. But at the end of the day, de a nap végén I was indispensable. Úgy nézett, hogy nem lehet tőlem megszabadulni. Irreplaceable. Nem lehet lecserélni. I had to be the president. Nekem kell továbbra is irányítanom ezt. The board meeting finished around 9 o'clock at night. Vége lett ilyen este 9-kor ennek az ülésnek. The sun goes down at 6 in Zambia because it is near the equator. Zambiában 6 óra körül megy a nap, mert közel van az egyenlítőhöz. Everyone got up. Mindenki felkelt. No one said a word to me. Senki egy szót nem szólt They hozzám. all left the room and left me by myself in my misery. Mindenki ott hagyott engem az én keserűségemben. I made my way to my office. És visszamentem az irodámba. And I wept. És sírtam. But let me tell you something. De hadd mondjak el valamit. In 5 minutes. 5 perc alatt. In 5 minutes. 5 perc alatt. I was as happy as I had been miserable 5 minutes earlier. Annyira boldog lettem, mint amennyire előtte keserű voltam. The Holy Spirit came down. A Szentlélek lejött. He is very merciful. Nagyon kegyelmes a Szentlélek. He saw me weeping. Látta, hogy én sírok. And he came down. És lejött. And he said, I need to talk to you. És azt mondta, hogy beszélnem kell veled. I want you to go upstairs. Szeretném, ha felmennél. Take a certain book out of the library. Kivennél egy könyvet a könyvtárból. Read this book. Olvasd el ezt a könyvet. He said, then I will teach you how to be a leader. És megtanítalak téged, hogy hogyan legyél vezető. When God speaks to you personally, amikor Isten személyesen szól hozzá, when God reaches out to you personally, amikor Isten személyesen kinyújtja a kezét you hozzá, cannot mistake who it is. akkor ezt nem lehet félreérteni. I knew that God was caring for me personally. Én tudtam, hogy Isten személyesen rólam gondoskodik. And he was telling me, I want you to be in this position. És ő azt mondta nekem, hogy szeretném, hogy ebben a pozícióban legyél. How wonderful God is. Milyen csodálatos Isten. And what a blessing to know that I am loved, even when I am not so good president. És milyen jó tudni azt, hogy engem akkor is szeret, hogyha nem vagyok olyan jó elnök. Well, in 1997 I left Riverside Farm Institute. 1997-ben hagytam ott végül a Riverside dot. I had all the evidence I needed from God that it was time for me to move on. Istentől minden bizonyítékát megláttam, hogy most már idő volt nekem tovább I lépni. returned to America, to Canada. Visszatértem Amerikába, And Kanadába. because people knew that I was out of a job, I was not working anywhere. És mivel tudták az emberek, hogy éppen nincsen munkám, I received 18 calls. 18 helyről hívtak. So my wife and I decided we would visit one place after another just to see each of these calls what it was about.
És akkor úgy döntöttünk a feleségemmel, hogy ezeket a helyeket végigjárjuk, hogy mégis miről szólnak ezek az elhívások. During our travels, Ami utazásaink we közben happened to come near the OCI headquarters. az OCI vezetősége környékén We is had not jártunk. received a call from OCI. Tőlük nem kaptunk meghívást, We were just going to visit old friends. csak régi barátokat látogattunk We meg, stopped in to visit. megálltunk. And while we were visiting these people, És amíg ezeket az embereket meglátogattuk, Kim Yusul, who was about to become the OCI president, Kim Yusul, aki az OCI-nak a vezetője lett éppen, he said to me, "Why don't you stay here and just work? You can be my vice president. Just stay here and work with me." azt mondta, hogy hát miért nem maradsz itt, és te lehetsz az én alelnököm, és dolgozhatunk együtt. It is so weird. Annyira furcsa. No, really. Tényleg. I have never felt successful as in leadership. Sose éreztem magam sikeresnek a vezetésben. And yet I am being asked to be the executive vice president of OCI, which is the headquarters over all self-supporting ministries. És mégis megkértek, hogy az OCI-nek legyek az alelnöke, ami ugye összefogja az összes önellátó missziós munkákat. It doesn't make any sense at all. Ennek semmi értelme nem volt. But who is going to tell God what to do? De ki mondja meg Istennek, hogy mit tegyem? This was a great job Ez egy jó munka volt. because I got to travel all over the world Mert az egész világot and beutaztam, to preach the gospel. az evangéliumot I hirdethettem, had no personnel to worry about, nem kellett az emberek miatt aggódnom, and I didn't have to worry about finances nem kellett az anyagiak miatt because I aggódnom, was not the president. you see. mert nem én voltam az elnök. And so I did what I like to do. Úgyhogy azt tudtam tenni, amit szeretek tenni. It was a tremendous blessing. Egy hatalmas áldás I volt. still like to do it. Még mindig szeretem ezt tenni. But this is 20 years later now. De most már ugye eltelt 20 év. And airports and airplanes are no longer so much fun. És a reptérek és a repülőgépek már nem olyan jó móka. Especially jet lag is no fun. Különösen az időeltolódáshoz való hozzászokás. I love to be here. Nagyon szeretek itt lenni, Oh, but I suffer de eléggé szenvedek, when jet lag gets hold of me. amikor az időeltolódás bezavarja a It's a belső wonderful órámat. thing. Anyway, I'm still doing it. De még ezt teszem. Well, about 6 years as executive vice president of OCI, Az első 6 évben, amíg az alelnöke voltam az OCI-nak, I received a call from Eden Valley. kaptam egy meghívást Eden Valley-től. The young man who was the president there was just married, had a new baby, and the work is just too stressful. És az az ember, aki előtte irányította, ő neki fiatal ember volt, és éppen megházasodott, lett egy kis babája, és túl stresszes volt a munka. So he asked me if I would come to Eden Valley to be the president. És megkért engem, hogy menjek oda Eden Valley-be, és I legyek said, én a vezetője. no, Azt mondtam, hogy nem. not interested. Abszolút nem I am érdekel. happy where I am. Én boldog I vagyok, love ahol what I vagyok. do. Szeretem, Why amit should I csinálok. saddle myself with all this stress? Miért kell nekem ezt a sok stresszt elviselnem? Well, he said, would you consider praying about it? És megkérdezte, hogy hát nem akarsz imádkozni ezért? I made a mistake. I said yes. Egy hibát követtem el, mert azt mondtam, hogy igen. I said, I will pray about it, but I am not coming. Azt mondom, hogy imádkozok, de nem fogok menni. Now, this puts me in a terrible situation, actually. Ez egy borzasztó helyre tesz engem. Because when I pray, I am serious. Mert hogyha imádkozok, akkor ezt komolyan When I am teszem. talking to God, I cannot play games. És amikor Istennel beszélünk, akkor So nem if I'm játszunk going to pray játékokat. about going to Eden Valley, Tehát, hogyha azért imádkozok, hogy oda menjek Eden Valley-be, this young man was very wise. ez a fiatal ember nagyon bölcs volt. He knew that I could not pray and not be serious about my prayer. Tudta, hogy ha én imádkozok, akkor nem lehet az, hogy ezt nem veszem komolyan. So I had to tell God that if He wanted me at Eden Valley, I would do it. Tehát, hogy tudta, hogy ha én azt mondom, Isten azt mondja nekem, hogy Eden Valley-be kell mennem, akkor én ezt megteszem. And it turned out that He wanted me to go to Eden Valley. És valahogy úgy alakult, hogy Isten azt szerette volna, hogy én Eden Now Valley-be megyek. we're going to pause here for just a minute in the story. Itt a történetben megállunk egy percre, And we want to establish a principle upon which to work. és egy elvet szeretnék lefektetni, amin dolgozni kell. Here is the question. Itt a kérdés. What can God do? Mit képes Isten tenni? Anything? Bármit. Everything. With God, all things are possible. Istennel minden lehetséges. Nothing is too hard for És semmi God. sem túl nehéz Istennek. Even Jesus used this argument with His Father. Még Jézus is ezt az érvet használta az ő atyával. You remember when the sins of the world were put on His shoulders, Emlékszünk, amikor a világ bűnei az ő vállán feküdtek, and His life was being crushed.
és az ő élete összetört. He went into the Garden of Gethsemane and he said to his father, Elment a Getsemáné kertjébe, és azt mondta az ő atyának, he said to his father, with you all things are possible. veled minden lehetséges. That is a heavy argument Ez egy nagyon kemény érv, because it's true. mert igaz. And Jesus was suffering. És Isten ott And his father szenvedett, Jézus loved him szenvedett. with an eternal love. És az ő atya egy örökkévaló szeretettel szerette. And he said, you can do anything. És azt mondta, hogy bármit megtehetsz. Take this cup away from me. Vedd, ha lehetséges, múljon el tőlem a pohár. It must have been a huge struggle for the father Egy hatalmas küzdelem lehetett to az take the cup atyának, away from, to Hogy- not take the cup away from hogy ne vegye el ezt a poharat Jézustól. So with God, all things are possible. De Istennel minden lehetséges. Now, what about with men? What can men do without God? De mi a helyzet az emberekkel? Mit tud az ember elérni Isten nélkül? Nothing. Semmi. Jesus said, without me, you can do what? Jézus azt mondta, hogy nélkülem meg mit tudtok Nothing. tenni? Semmit sem cselekedhettek. Yeah, but somebody says, what if the people are super qualified? De mi van akkor, hogyha valaki nagyon alkalmas a pozícióra? What if they are naturally endowed with great talents? Mi van, hogyha természetszerűleg ott vannak benne a jó talentumok? What if they have a master's or a doctorate degree? Mi van, hogyha valakinek egy master diplomája van, vagy már doktori szinten What if van, they have 50 years of experience and success? vagy 50 évnyi tapasztalata és sikere? What if they are very charismatic and they can sell ice cream to Eskimos? Mi van, ha nagyon karizmatikusak és a jégkrémet is eladják az eszkimóknak? How do we account for the fact that some people who don't know God are so successful? Hogyan vesszük figyelembe azt, hogy néhány ember, aki nem ismeri Istent, mégis olyan sikeres? Listen.